kisvárdai utánpótlásból őt köszönhetjük a pályán, a kezdőkörben, és a váci csapatot pedig támadó szerepkörben. Ők indítják támadással a mérkőzést. A kapuban Barbara Arenhardt, a brazil játékos, a jobb szélen 17-essel Diana Jovetic, horvát játékosról van szó. Jobb átlövőben Hámori Consuela, irányítóban Lakatos Rita, ő légióskorásból tért vissza. Beállóban láthatjuk 15-össel Bukovszki Annát. A baloldali átlövő Kácsor Gréta, ő junior világbajnok, még ifi korban volt tagja ennek a csapatnak. A tavaly Debrecenben világbajnoki címet szerzett junior csapatnak, ővé volt az első lövés, de hárította. Pászor Bettina, a bal szélen pedig a szerb Sanja Radosavljevic. És akkor megismerkedhetünk a kisvárdai csapattal is. Sajnos ezt a támadást elrontották azért, szóval Pászor Bettina a kapuban, a jobb szélen Orbán Adrien. Védekezésben kezdett át a Várda, egyen beljebb Hakunova, Maria Hakunova, az orosz légiós Radojevic, Tamara Radojevic is ott van a csapatban védekezésben is most. Milanovic Litre, aki majd támadásban beállós pozícióban fog szerepelni minden bizonnyal. Egy újabb védés, és közben megint a második ilyen lerohanás szituációt kapkodják el a várdaiak, úgyhogy nem sikerült felállni támadásban, ezután Rebikova indított pontatlanul, majd Radosavljevic lépi el. Szóval Rebikova is ott volt a pályán a kezdősorban, őt váltja most itt a Gulyáló, és Milosevic Tímea kezdett a bal szélen, és Gulyáló az, aki 22-essel jön támadásba, szóval 0-0 az állás, és az első olyan támadás jöhet, amikor a Kisvárda felátval ellen játszhat, cserélt egyet védekezésben a Vác is. Kácsor Gréta ült le a padra, és de Souza, Carolina de Souza, másik brazil játékos, lépett a helyére pályára, ő van bent védekező specialistaként. Radojevic, egy passz cselt, után lőtt kapura Arenhardt, és a kapufa, vagy egyikük vagy másikuk hárított, de mivel a váci közönség, a kapu mögött helyet foglaló váci közönség a kapust élteti, így minden bizonnyal a rutinos brazil kapusé volt a védés. 2,5 perc telt el, és még nem született gól a mérkőzésen. Most a Vác jár ahhoz közelebb, hogy ezt megtegye, hiszen ők támadnak. Lakatos itt a középen, majd Kácsorgét, akit blokkol Hakunova, amit diadalittas kar emeléssel konstatál. Kácsor, Lakatos helycsere után, és Lakatos az, aki megszerzi a mérkőzés első gólját. Pászor Bettina csak beleindított a lövésbe, és Hakunova hámozza át magát Hámorin, és sárga lap, a mérkőzés első sárga lapját, tehát 20-assal Lakatos Rita kapja a váciak közül. Milanovic Litre, tehát a beálló vesz a Milanovic Litre, Hakunova jobb átlövő, Radojevic az irányító szokás szerint, Gulyáló a baloldali átlövő, és a két széléről már volt szó, Orbán Adrien, valamint Milosevic Tímea a kezdő támadó sor. Egy meg nem értés Radojevic és Hakunova között, az indítást azonban Gulyáló lekapja, így mivel a kisvárdai csapat most nem kapkodni, már két ilyen lerohanásos szituációt elrontottak a hazaiak, és mire kimondom, megvan a harmadik ilyen is. Rendezni kellene a sorokat ezen a téren, leginkább a kapkodást kellene kiszűrni a játékból. Hámori Kácsor Grétához, aki az egyik legnagyobb reménysége a magyar női kézilabdázásnak. 2000 születésű, és már felnőtt kézilabdában is meghatározó erőnek számít a magyar bajnokságban. Hámori le a szélre, Jovetic nem tud felkanyarodni Lakatos labdájával, de azt is mondtam meg, hogy Milosevic Tímea zárt ki rá jól. Ezt talán láb miatt le lehetett volna fújni, de nem tette meg. A játékvezető páros, akiről még nem volt szó, Herceg Péter és Südi Péter, tehát a magasan jegyzett magyar játékvezetői páros dirigálja ezt a mérkőzést. Kácsor, Hámori, ők ketten kapják ott el,
Milanovic Litre és Rebikova. Mariana Rebikova zártak össze, és egy pacsival jelezték, hogy ez jó munka, szép munka volt. Az utóbbi mérkőzéseken, miközben Kárcsor lövését olvassa Pásztor, mintha lett volna nyoma annak, hogy nem túl nagy lelkesedéssel játszik a várdai csapat, és talán most itt a testbeszéd arra utal, hogy ezen a téren változás történhet. Állítólag volt egy komoly elbeszélgetés az öltözőben, öltözőn kívül is a játékosok között, és gyakorlatilag vélszerződést kötöttek a játékosok, hogy olyasmi nem fordult elő, mint a Dunaújvárosban, ahol elég haloványra sikeredett az első félidő. Gól azonban még nincs. 5,5 perc telik el a mérkőzésből. Gulyáló, mit látnak a játékvezetők? Azt látják, hogy Lakatos Rita a szabálytalan, és ő kap sárga lapot. Jó lenne megszerezni már azt az első gólt egy kis jégtörőnek, meg hogy aztán gördülékenyebb legyen a folytatás. Hakunova viszi be, még nincs 7 méteres, még a szabálytalanságot a 6-os előtt követték el, így döntöttek a játékvezetők, tehát nem ítéltek belülvédekezést. Milanovic Litre, még egy sárgalap, ezúttal Kárcsor Grétának, aki az első kisvárai támadásoknál nem volt pályánvédekezésben, most vagy nem tudták megcsinálni a cserét de Szauzával, vagy pedig változtatott Szilágyi Zoltán a vendégek edzője ezen, mert hogy ő a Váci edző, hazai oldalon pedig továbbra is Dévényi János, illetve újra Dévényi János dirigál. De a szélre Jovetichez és Diana Jovetic megszerzi a második Váci gólt, Lakatos Rita után ő is feliratkozik a gólövő is. A 7. percben járunk, és még továbbra sincs hazai gól. Ugye a múltkor a legutóbbi hazai meccsen a Debrecen ellen is vészes gólcsendek jellemezték a kisváraiak játékát, de akkor legalább a kezdésre nem vetett panasz. Igaz, a 10 perc alatt gyakorlatilag az összes góltermés felét megszerezte akkor a várdai csapat. Gulyáló lövését úgy védi Árenhát, hogy előtt a blokk is besegített neki, és jöhet az újabb váci támadás, már a 8. percben belül vagyunk. Hámori megmozdulását lépéshibának ítélték a játékvezetők. Radojev és Hakunova összejáték még a kisvárdai térfelen, majd most már a megszokott módon feláll a hazai csapat támadásra. Szellősebb most a teltház, ami ellen szokott itt a kisvárdai sportsarnokban, és egyelőre a hazai tábor sem hallatja a hangját, de hogyha ilyen megoldásokat láthatnak majd, mint most Tamara Radojevistől, akkor előbb-utóbb meg fog jönni a hazai szurkolók kedve. 7,5 perc eltelte után az első kisvárdai gól Tamara Radojevic révén. Nem is raktak ki zászlót a kisvárdai tábor részéről. Véletlenül a korábbi eredménytelenség miatt maradnak most a távol ettől a mérkőzéstől. Pásztor Bettina védése után támad újra a várdai csapat, lehet egyenlíteni. Hakunova a lövése, Árenhárté, és ezek szerint nem volt a lövés közben szabálytalanság. Ezt meg lehet szerezni, de nem, mert úgy ítéli meg a játékot, hogy Milanovic Litre, messze Milanovic Litre nem engedte elvégezni a szabadovást, ezért pedig 2 perces büntetésben részesül a horvát beállós. Szigorúan büntették, tehát a játékvezetők ezért nincs is 2 perc járt. De arról volt szó, hogy összegyűlt a csapat sárgalapok száma, ugye 3 sárgalap után minden sárgalapot érő szabálytalanság már 2 perc. Egyből 2 perces büntetéssel büntették a vétkes játékos. Lakatos és Szaborás közjátéka. Szaborás piroska tehát a beállóban. Le a szélre Jovetic, és nincs meg a második gólja, ami már a harmadik lett volna. Mert hogy Pásztor Bettina újra védett. Az sem sok, hogy a 10. percben még csak 2 kapott gólnál jár a Kisvárda,
de ezért most jó lenne már 1-ről 2-re lépni a szerzett gólokat tekintve. Érkezik beállóba Morena. Ugye Milanovic Litra most nem lehet a pályán, hiszen 2 perces kiállítással büntették, de a szélre Orbán Adrián is bepattintja Árenhet talpa alatt, megvan az ő első gólja is. A Kisvárda egyébként levitte a kapusát, hogy ne legyen létszám hátrányban a 2 perces kiállítás ellenére, és így is sikerült szélre kijátszani az támadást, amit aztán góllal fejezett be a kisvárdaiak válogatott játékosa, a Lakatos Hámori. Lakatos csak ráviszi a falra, de lepasszolja. Kácsol ki a szélre, Jovetic, és olvassa megint a lövését Pásztor Betti. Remek mutatóval rendelkezik, Dévényi János mutatja neki, hogy most már ne jöjjön le, hiszen 5 másodperc volt nagyjából akkor a kiállításból, és most már kiegészül a kisvárdai csapat, mivel Morena marad bent támadásban, ezért Milosevic érkezett vissza a 2 perces büntetés letöltése után. Radojevic 2-2 átveheti a vezetést a kisvárdai csapat. Hakunova, éles a szög, de éles a lövés is, ami utat talál a kapuba, úgyhogy 3-2 a várdai csapat javára. 11. percben. Ugye 7. percben regisztráltuk a 0-2-t, 4 perc kellett ahhoz, hogy sikerüljön megfordítani az állást, és ez jó hír. Lábra kapott tehát a kisvárdai csapat, nem ragadtak be nagyon a rajtnál. Hámorit kapják ott el ketten is, de azért megy tovább a Váci akció, kácsol le a szélre, pontatlan volt a labda, és már Radosevljevic nem tudta összeszedni. A 2 gólos vezetésért támadhat a Kisvárda azok után, hogy nemrég még az első találatért támadott a hazai csapat, ezt jó kimondani. Radojevic Hakunovával, Orbán a szélen. Gulyáló, Radojevic, középen továbbra is Morena a beálló pozícióban. Radojevic viszi a falra, nem tudja bejátszani, hanem tovább viszi, és ebből is egy 2 perces kiállítás lesz. Lakatos Ritának volt más sárgalapja, úgyhogy nem lehet más az ítélet, csak is kiállítás, 2 perces kiállítás. Ember előnyben, tehát 2 percig a kisvárdai csapat, jó lenne ebből minden eredményesebben kijönni. Megállították a játékvezetők az órát, Radojevic nem szorul orvosi ellátásra, ezzel együtt Dévényi János lecseréli őt, és érkezik a helyére Vesna Milanovic Litre, ami azt feltételezi, hogy 2 beállós, mutatja is a kettest a kezével, ami erre utal, úgyhogy most csak ketten vannak lövő pozícióban a kisvárdai csapatban. Gulyáló és Hakunova le a szélre Milosevichez, Hakunova, Gulyáló az egy kockázatos passz, és még úgy is bemegy, hogy Árenhet ezt is majdnem kivédi, megvan Gulyáló első gólja is, 13. perc, 4-2 a várdai csapat javára. Most már azt kell néznünk, hogy mikor kapott legutóbb gólt a kisvárdai csapat, ez a 7. percben történt meg, az azért komoly sorozat, hogy 5 perc kapott gól nélkül. Hámori, szép csellel fordulna le Milanovic Litréről, de szabálytalanság, és végül szabálytalanság árán tudták megállítani. Új ember a Váci csapatban, Szabó Kitti a jobb átlövő pozíciójában, jobbkezes jobb átlövőről van szó. Illetőleg ellen, ha nem is feltétlenül a jobb, de a belső 3-as egyik tagja lett Kácsor, lefordul Morénáról, Hámori előtt zárnak össze, párszor, mint a legyet, úgy kapja le a labdát, de közben azért történt szabálytalanság is, és Hakunova megmozdulását látták olyan fokú szabálytalanságnak, hogy azért is 2 perc jár, úgyhogy 35 másodpercig még 5-5 mezőnyjátékos ellen támadhat, vagy hát játszhat a Vác,
és utána még 1 perc 25 másodpercig tart majd a váciak ember előnye. Jovetic, Hámori, Szamoránski, Kácsor. Labdavesztés, a játékvezetők ha egy kis fáziskéséssel is, de a sípjukba fújnak, jelezve a szabálytalanságot és a váci szabaddobás. Szamoránski, Kácsor, őrá Milanovic Litre lép ki, és csak szabálytalanul tudja megakadályozni. 8 másodperc van, letelik a váciak 2 perces büntetése, ők már addig szeretnék ott kihúzni a kisvárdai kapu előtt, de nem sikerül, mert elveszik a labdát a játékvezetők, és most már nincs okuk a sietségre a kisvárdaiaknak, hiszen ember hátrányban, támadásban illik egy kicsit ölni az időt, ugye ez kézilabdás szokás, még akkor is, hogyha Pásztor levitelével a 6-6 elleni játék megvan a mezőnyben. Érkezik új emberként Andrá Klikovács, és így lesz jobb, balkezes jobb átlövője a kisvárdai csapatnak. Ugye ő most ezen a mérkőzésen egyedül van ezen a poszton ilyen szerepkörével, hiszen Anna Mária Dragucot nem nevezték a mérkőzésre. Radojevic. A második gólja 5-2-re vezet. A kisvárdai csapat, mindez a 15. perc legvégén történik, és kavalából nem mondom ki, hogy hány perce nem kapott gólt a kisvárdai csapat. Majd, ha ne adj Isten, ennek a sorozatnak vége lesz, de reméljük, hogy minél később, ha egyáltalán. Kácsor, a bejátszás pontatlan, Morina rávetődik a labdára, jó ezt látni. Mármint, hogy küzdenek, hajtanak, aparnak a kisvárdai lányok, nem volt ez mindig így az utóbbi meccseken. Radojevic hozzáállt a labdát, letelt a kiállítás, tehát most már egyenlő létszámban jól jöttünk ki ebből, nem kaptunk gólt, lőttünk egyet, úgyhogy ez így rendben van. 16. perc, 5-2, és támad a Várda azért, hogy 4-jel vezethessen. Klikovács, Radojevic, Klikovács viszi be két ember közé, abból 7 méteres kell, hogy legyen, és még van egy 2 perc is mellé, Kácsor Gréta kapja. A második váci 2 perces kiállítás, és az első 7 méteres a mérkőzésen, amelyet Radojevic végez el, ez nem nagy meglepetés, ő a csapat első számú ítélet végrehajtója. 16. perc, amikor majd újraindul a idő, és Radojevic lövését Árenhát védi, ő jó nagyhetes ölő hírében áll, ezt most is igazolta, de nincs semmi baj, hiszen a lábáról, már csak azért sem, mert a lábáról az oldalvonalon kívül hagyta el a labda a pályát, és így támadhat tovább a Vác, meg hát az, amiatt sincs nagy baj, hogy a 3 gólos előnyét tarthatja, és növelheti a kisvárdai csapat. Morénához a bejátszás, és ott a könyökét használta, akkor, amikor megpróbált lövőhelyzetet keresni a brazil játékos. Árenhát, most ő az, aki lemegy a pályáról, hiszen 1 perc 20 másodpercig még a váciak játszanak ember hátrányban, és most ők is bevetik a kapus nélküli játékot, tehát 6-6 ellen támadnak. Szabó Kitti, Szamoránski jött ki a védőfal, hát igen, a védőfalból, háború bejátszása viszont megtalálja Szamoránskit, akivel szemben Morena és Vesta Milanovic Litre zár össze, és megint jönnek azok a pacsik, amelyek azért beszédesek most ebben a helyzetben, és egyfajta összekovácsolódásról árulkodnak. Hámorit is hasonló módon állítják ott meg a középsők, a két 3-as védő pozíciójában Morena és Vesta Milanovic Litre. Már fenn a játékvezetők keze, azaz jelzik a passzív játékot. Lakatosnak muszáj volt kapu felé mennie. Andrá Klikovács volt az, aki megállította őt. 2 passz mutat még talán játékvezető? Igen, tehát 2 passzolási lehetőségük még van, utána viszont lőniük kell, különben passzív lesz, az egyik az már megvolt. Radoslav levisíti a fára, ezt viszont így már akkor el kell lőniük. 18. perc, 5-2, Lakatos lő is az égbe,
Hát valószínűleg ennyire gyengé nem lett volna az a lövés, de hát legyünk elnézőek most, és dicsérjük a kisvárdai védekezés, ami valóban dicsérendő, hiszen 18 perc alatt mindössze 2 kapott gól. Klikovács kapja itt jobb átlövőben, Orbán Adriánnal játszik össze, aztán Radojevic középen, Gulyáló, Klikovács, de Szauza ismét védekezik a Váci csapatban, már csak azért is, mert Kácsot kiállították, és a bejátszás megtalálja Morénát, aki gólt lő, és még valamiért meg is állítják a játékot a játékvezetők. Egy 2 perces büntetés még, de Szauzának, Szilágyi Zoltán pedig igen indulatosan teszi le az időkérést jelző táblát. A zsűriasztal úgyhogy Váci időkérés, akkor amikor Morénának elkönyveljük az első gólját, szóval a 19. lehetett most is számítani, és persze még nincs kizárva az, hogy ez így is lesz, de egyelőre jobban áll a kisvárdai csapatnak, és akár hogyan 4 góllal 6-2-re vezet a hazai csapat. Kácsor, Lakatos és Hámori továbbra is a belső hármas, viszont a jobb szélső új Diószegi Nikolett, és Kácsor az, aki véget vet, miközben visszarendeződésnél egy üres kapus gól. Orbán Adrián vette be az üres kaput, ugye 7-6 ellen támadtak, és ezt nagyon szépen kihasználta a kisvárdai csapat, úgyhogy még azt akartam elmondani, hogy Kácsor hány perces gólcsendnek vetett véget. Most a második gólt még a 7. percben szerezték, a váciak is a 19. 12 percig nem szerzett gólt a váci csapat, most viszont rövid időn belül még egyet, Hámori. És ezzel 7-4-re jön fel a váci csapat, támad a Kisvárda. Szamaránski volt egyébként a legutóbbi gólszerző Hámori bejátszása után. De most már azt láthatjuk, amint Andrea Klikovács is eredményes, most felpörögtek az események. Így most valamennyi papíron cserejátékos betalált már a kisvárdaiak közül, Gulyáló, Moréna és Andrea Klikovács is. Ugye ember hátrány miatt viszi le a kapust, így volt ez az előbb is. A váciak ebben pedig benne van a rizikó, hogy kapnak esetleg volt labdavesztés után az ellenfél térfeléről Kácsor. Hámori kezében dadogott egy kicsit a labda. Kácsor, Hámori. Még úgy ítélték meg, hogy Rebikova időben engedte őt el, ezért nincs kiállítás. Árehát visszajön. Tehát most már egyenlő létszámban hivatalosan is a csapatok. Hámori viszi be és lövi be. 8-5. És ismét egy olyan ítélet, hogy a gól mellett ki is állítanak a kisvárdai csapatból. Ráadásul Vesza Milanovic Litre a második 2 perces büntetését kapja, és ahhoz azért még elég korán van, 21. perc. Szóval ez nem, hiszen a harmadik után kizárás van, és azért Milanovic Litre alapember a védekezésnek.
Ez nem jó hír ilyen értelemben. A Kisvárda is levitte a kapusát, és így 6 mezőnyjátékossal támadhat újra Radojevic. Krikovász nem játszott a belabdát, hanem Gulyálónak teremt helyzetet. Izabel pedig nem rontja el. 22. perc. 9-5, a 19. percben még 6-2 volt az állás. Azóta pedig igencsak felpörögtek az események. Három perc alatt 6 gól született. 3 itt is, 3 ott is. Kásor Hámorit találja meg, és még ez is a 22. percben. Tehát ez a 7. gól. 3 perc alatt Hámori. Második találata. Ember hátrányban még a Kisvárda 40 másodpercig. És most nem hozta le a kapust Dévényi János, tehát most támadásban valóban nem csak eddig a pillanatig, mert jön Pásztor helyére, Milosevic a bal szélre Gulyáló, Milosevic, Radojevic, Krikovász kanyarodhat fel, bejátszás Mímel, de aztán nem teszi be a labdát, Morénához üres a kapu, és ott egy szabálytalanság, attól tartom, hogy ebből is 2 perc lesz, az is lett Milosevic kapja. Ez már a 4. kisvárdai kisbüntetés, 3 Vácival szemben, és így most 14 másodpercig 2-s hátrányban a kisvárdai csapat. És utána még 1 perc, 45 másodpercig még szimpla hátrány is lesz. Nyilván most a Vásznak az lenne az érdeke, hogy minél előbb gólt szerezzen még ebből a 2 létszám előnyös szituációból. Erre törekednek, és a bejátszás eljutott Parulci sáráig, de az ő lövését védte Pásztor. Ez nagyon nagy bravúr volt, nagyon fontos bravúr volt, hiszen lehet támadni úgy, hogy gyakorlatilag ahogy mondtam, 1.45-ig, 1 perc 45-ig, most már csak másfél percig ember hátrányban a kisvárdai csapat. Érkezik Avgyekova a bal szélre. Jelen Avgyekova, Krikovász, Gulyáló, lekapja őt a levegőből Parulci, és úgy ítélik meg, hogy szabályosan, és kölcsönkenyer visszajár, most a Vác szerez gólt a saját tér feléről, Hámori Consuela. Mondom én, de ezek szerint Paul de Souza volt a gólszerző, a védekező specialista is betalál, és 9-7-re jön fel így a váci csapat a 24. percben. Krikovács, megállítják őt, marad a labda a kisvárdai csapatnál, támadhat tovább. Gulyáló, le a szélre, igen, és Radojevic kisodródva, éles szögből, Árelhat talpa alatt bepatintja, ő is volt már, látható már hasonló volt. 10-7, 25. perc a mérkőzésen, 5,5 perc még a hátra lévő idő az első játékrészből. Lakatos, Hámori, Kásor, Lakatos, majdnem ellopja Rebikova a Kácsornak szánt passz, aztán Diószegi éles szögből belövi. Nos, amilyen gólcsend volt itt a mérkőzés elején, most úgy beindultak a felek, és 10-8-ra zárkózik fel újra a váci csapat. Hakunova érkezik Krikovács helyére, kapott egy kis pihenőt, abból tér vissza az orosz átlövő, és most Krikovács fújhat egy kicsit. Gulyáló, Radojevic, fordulna le
Szabonáskiról, de aki szabálytalankodik vele szemben. Megállítják az időt, az órát a játékvezetők. Radojevic áll fel, megint úgy, hogy nem kell beavatkozás, külső beavatkozás hozzá, hogy talpra álljon. A szabálytalanságot követően mondja a figurát Radojevic, hogy mit játszik majd a következő támadásban a kisvárdai csapat. Radojevic Gulyálóhoz, Gulyáló lő, és Árenhát lekapja a léc alá tartó labdát, és már is indítja Szondi Zsófiát, aki szintén új ember, de pontatlan volt a labda, így jöhet a rekontrával a kisvárdai csapat. Nem sietnek a hazaiak, nincs miért sietni, vezetnek 10-8-ra, és különben is felállt fal vár rájuk velük szemben. Hakunova, Radojevic, Gulyáló a belső hármas. Milosevic, Gulyáló. Érdekes pozícióban a beálló Morena, el is adja a labdát, Árenhát lép ki a kapuból is, szövi tovább az akciót. Hámori. Először még nem volt lépésében, viszont kipördül a labda Lakatos Ritának. És így jöhet a kisvárdai támadás, amit Isabel Gulyáló pattintott lövéssel fejez be. Ebben már egyfajta tendenciát lehet látni, hogy pattintott lövéssel fejezik be az akciót a várdaiak, mint csak levideózták volna, hogy Árenhát ezen a területen sebezhető. 11-8, 28. perc eleje, és először hallatja hangját a kisvárdai közönség is, ütemes tapssal és Kisvárda buzdítása, a bejátszás közben szabálytalanság, megint a lelkesedés jeleként a Pacsi, Kácsor. Morena labdaszerzési szabálytalannak védik a játékvezetők. Ez talán az is volt. Kácsor. Le a szélre. Megy tovább az akció Kácsor középről. Pásztor véd, a kipattanó. A Vácia Diószegi szerezte azt meg. Majd a szabaddobás is ő végezte el. Diószegi. Hámori, Kácsornak a lövőhelyzet, és Pásztor ugyan érezte az irányt, de valahogy befért ott a labda. Kácsor második gólja. 11-9, most erről az a 2-3. A rendszeres különbség a csapatok között, addig nincs baj, amíg 2-ről rendre 3-ra nő a különbség. Radojevic, Hakunova és Orbán összjátéka. Gulyáló, Radojevic, Hakunova, Gulyáló bejátszása Morenának, aki még kapura úgy dobja úgy is, hogy hárman vették körbe. Na, a hármójuk közül vajon kitárítanak a játékvezetők. Lakatos Rita kénytelen elhagyni a pályát. Ez is a váciaknak is a negyedik kiállítása. 8-8 perc, tehát a kisbüntetések aránya. Szűk egy fél idő alatt, azért ez elég soknak mondható. Morena, Radojevic, Hakunova. Jó lenne gólt szerezni ebből előnyös támadásból. Milosevic, Radojevic ellövi, Árenhát pedig védi a lövést, és bár most a váciak vannak ugye gólhátrányban, de mivel ember hátrányról beszélünk, ezért ők sem kapkodják el a labda felhozatalt. Lejön Árenhát, érkezik a helyére Szabó Kitti, úgyhogy 6-6 ellen támad a Vác. Hámori középen, Szabó Kitti le a szélre, onnan nem tudott felkanyarodni Diószegi. Éles volt a szög, Hámori viszi be oda, a Hakunova állítja meg. Hakunova és Milanovic Litre, aki a két kiállítása ellenére továbbra is pályán van védekezésben. Diószegi rálökik ott Szabó Kittit, Hakunova rálökte Radojevicre. Szabó Kitti, Kácsor lekapja őt,
Moreno nem engedte el lövőhelyzethez jutni, a lövő kezére fogott rá. Közben Arenhardt már visszatért a pályára, hiszen a passzív játék lassan érik, olyannyira, hogy már érvényben is van, tehát innen már nem érdemes kockáztatni, mert lövésnek kell lennie. Kácsor, a passz elcsípi, a letett labdát elcsípi Hámori, akire hárman vetik rá magukat a várdaiak. Áll az óra, mutatja a játékot, hogy 2 passz van még akcióból. Egy kis vaxot kell felszedni, ott Radojevic segít Szamoránskinak, aki Kácsort hozza vagy játékba, és utána jöhet a lövés. 4-en blokkolnak össze, Kácsor lőgól. 1 másodperc volt még a félidőből visszalévő idő, hátralévő idő, tehát másra már egyébként se lett volna lehetősége, nem csak a passzív játék miatt kellett lőni, és ezzel a Kácsor góllal ér véget az első játékrész, amely után 11-10-re vezet hazai csapat, innen folytatjuk majd.
25-24-es váci siker született a Dunakanyarban. Kisvárdai támadással indul a második félidő, 11-10 az eredmény, és hát mondhatnám, hogy ott kellene folytatni az elsőben. Abba hagyni ez összességében igaz, csak az utolsó 2-3 perc nem sikerült jól az első félidőben, meg az első 3-4. Emiatt szoros a különbség köztem, viszont egyértelműen dominált a Kisvárda. Orbán Adrien került lövőhelyzetbe, de Arenhardt folytatja jó teljesítményét, és védte a lövést, majd hergeli magát és a kispadot egyaránt. Tehát az egyenlítésért támadhat a Vác, ilyen is régen volt. Diószegi a jobb szélen, Hámori jobb átlövőben, középen Lakatos Rita, Kácsor Gréta, aki végigpályán van, a bal átlövő, és Rada Szabrevics visszatért a bal szélre. Lakatos játszott Kácsor elé, aki Hámorit hozta a játékba, őt megállítja a kisvárdai védelem. Kácsor próbál cselezni, Morina könyökével találkozott ott az arca, emiatt került földre. Szamoráski tér vissza, vagy látható beállóban. Kácsor Lakatos, és a passzív jelzés. Hámori, aki ezek szerint nem ért lábbal a labdához, tovább engedték a játékot a játékvezetők, Szamoráskit pedig megállítja a határozott kisvárdai védelem. Nem először zárnak ilyen jól össze a kisvárdai lányok. Kácsor, őt is megállítják, a passzív játék továbbra is érvényben. Kácsornak most már lőnie kell, ő is, leblokkolják őt, a lepattanó pedig Lakatosé, akit ugyancsak megállítanak. Hakunova volt az. A passzív továbbra is érvényben, hiszen nem ment el a kapuig a labda, csak a blokkig. Kácsor lövését pedig Pásztor Bettina védi. Jó formában a kisvárdai a kapusa is ezen a mérkőzésen, de hát neki a teljesítményére az egész bajnokságban nem lehet probléma, nem véletlenül meg is hívták a válogatott B keretében. Ugye a elmúlt héten válogatott hét volt, keretösszetartásokkal, mérkőzéssel, az A csapat Japán ellen játszott. Radojevic, Hakunova most barátlövőben, Gulyáló középen, ő egy csel után beviszi a labdát, de az átadása nem jó Morena felé. Most egy kisvárdai megtorpanás, tehát az első félidő vége után továbbra is tart. Továbbra is egy kisebb hullámvölgyben a csapat, reméljük, hogy valóban csak kisebb lesz. A szélről Diószegi ejti be a labdát Pásztor felett, úgyhogy egyenlít. Egyenlít a váci csapat. A 33. percben járunk, és 11-11 az állás. Legutóbb ilyen, hogy egyenlő lett volna az állás, 2-2-nél volt a 10. percben. Azóta folyamatosan a várdaiak vezettek olykor 4 góllal is, de most Kácsor azért megy, és le is lövi azt a gólt, amely a váci előnyt jelenti. Ilyen pedig 2-1-nél volt legutóbb, hogy fokozzam a helyzetet. 34. perc, és vezet újra a Vác. Kácsor 4. gólját szerzi, ezzel a mezőny legeredményesebb játékosa. Az ő találata lélektelen nagyon fontos volt csapata számára, amikor a szünet előtt a kapuba talált 1 másodperccel. A szünet előtt Hakunova, neki is kellett nagyon a gólja a csapata számára, hát hiszen minden gólra szükség van, de ilyen kijelent helyzetben különösen. 12-12, döntetlen újra az állás. Hát van rá esély, hogy az elmúlt év, az elmúlt 3 találkozáshoz hasonlóan most is szoros legyen a végkifejlet. Hámori. Kácsor le a szélre, Rada Szablevics megtalálja a kapuba vezető utat, neki az első gólja. Egyen vezet tehát újra Vác, 13-12. Radojevic próbálna lefordulni, Szamoráski megállítja Hakunova, Klikovász ismét bent támadásban. Ő ugye elsősorban védekező specialista, de egyedüli balkezes lövőként
be kell őt is vetni, olykor Hakunova. A lövése blokk, ezek szerint még a hatoson kívül blokkolták. Kácsor indítja Diószegit, aki éleszögből is elvállalja. Szabálytalankodtak vele szemben. A Radojevics volt az, aki lövés közben meglökte a váci játékost. Ez az 5. kisbüntetés a várdai csapatnál, és ráadásul 7-est is kapott a váci csapat. Nekik számukra az első 7-es, a mérkőzésen a második. Az eddigi 1-et kihagyták a Kisvárdaiak, de nem lesz második, mert végül visszafújták 9-esre, tehát szabaddobásra a játékvezetők. Lakatos, Kácsor. Hámori viszi ott be, két ember közé, és behúzza a labdát párszor feje fölött. 2-vel vezet a Vác, ilyen pedig végképp nagyon rég volt, még legutóbb 0-2-nél. Most pedig 14-12 a vendégek javára, amikor Aneta Benko érkezik oda a jobb szélre. Ő ugye jobbkezesként játszik jobb szélsőt, ami egyfajta kuriózum, de hát a szlovén játékos már igazán otthonosan mozog ezen a poszton. Ő a plusz játékos, hiszen nincs kapus most a Kisvárdai kapuban, már szaladt le az előbb, de hogy maradt, nem lövéssel fejezték be a Kisvárdaiak a támadást, ezért fennmaradt, és megpróbálták az üres kapus lövést, de most a Szauzának nem jött be, felteszi a kezét, ő már szerzett egy ilyen gólt, felteszi a kezét, hogy kár érte, de a játéktársai megvigasztalták azonnal, Dévén János pedig azonnal időt kért a sorok rendezésére, hiszen ezt legyőzi, előtte az Alba Fehérvár elleni hazai 22-22, és a Moson-Magyaróvár elleni 29-28-as vereség, ami után ugye következett az edzőváltás, és Vlatko Gyonovics helyére érkezett vissza Dévényi János. Hakunova lövése, elszáll keresztben, ezek szerint szabálytalanság nélkül. Még mindig van fél perc az ember hátrányból, és támadhat a Váci csapat. Le a szélre, de Szauza húzta le, és Diószegi pedig felhúzta az egyenes, a hosszú felső sarokba. A harmadik gólja a csereként beállt jobb szélsőnek, jó csere volt, fontos és szép gólokat lőtt nehéz helyzetekből. A 38. percben lépünk, amikor 3-ban vezet a Vác, és ilyen pedig végképp nem volt még ezen a mérkőzésen. Ekkora hátrányban még nem játszott a kisvárdai csapat. Krikovács próbál magának lövőhelyzetet, vagy legalábbis passzolás lehetőséget keresi. Hakunova átadása pedig pontatlan, belemenés is volt közben, úgyhogy jöhet a váci csapat. Hámori viszi rá a falra, Kázsorod játszik, akit Moréna kap le a levegőből. Érkezik Lakatoséta. A belső hármas gyakorlatilag végig ugyanaz. Kácsor kivételével talán Lakatos és Hámori kapott néhány percnyi pihenőt. Hámori le a szélre. Diószegi pedig megállíthatatlan. Nagyon jó cserének bizonyult, 4. gólját szerzi. És a 39. percben már 4 gól. Elhúzni látszik a váci csapat. 4 gól volt a Kisvárdai ellen is az első félidőben, többször is. A 6-2-nél mindenképpen kapuscsere. Kordobieszka érkezik a
kisvárdai csapatba. Muszáj valahogy megpróbálni ezt is, hiszen az utóbbi időben nem találkozott a labdával Pásztor Betti. Hakunova. Őt állítja meg Szamaránski Piroska, Radojevics le a szélre, na talán onnan. Nem, Milosevic lövését is olvassa Árenhát, és bár visszaszerzi a labdát, és a kapuval lövi Andrea Krikovács, de már belépett a hatoson a tiltott területen belőle. Egyetlen egy kisvárdai gól a második félidőből eltelt 9 perc során, és ugyanennyi idő alatt 6 Váci találat. Nagyot fordult tehát a mérkőzés. A jól bevált belső hármassal a Váci csapat, és a jól bevált jobb szélsővel, Diószegivel. Kácsor. Hámori. Beviszi, átcselezi magát, és ebből is lesz egy 2 perces kiállítás. Andrea Klikovács kapja, és most már valóban jöhet az első Váci 7 méteres. 12 percnél tart most már a Kisvárda büntetéseket illetően. Nézzük Lakatos Rita 7-esét, vele szemben Kordobiecka kapus. A Váci játékos neve mellé könyvelhetjük el. A mérkőzés első 7 méteresből szerzett gólját. Lakatos harmadik gólja. Az első, amit 7-esből dobott. Hakunova. Tomkovics is a pályán. Jobb átlövőben. Mindent megpróbál Dévényi János, hogy javuljon. Csapata teljesítménye. Anna Tomkovics tehát 14-essel jobb átlövő pozíciójában. Hakunova és Andrea Klikovács után. Ő is a pályán ebben a szerepkörben, Andrea Klikovács már csak azért sem lehet most a pályán, mert 2 perces büntetését tölti, amiből még 1 perc, 5 másodperc van hátra. Üres a kisvárdai kapu, Anetta Benko jön le, és Kordoviecka visszajön. Lassan lőni kell, Hakunova el is vállalja, Árát lekapja, és indíthat is. Hámori Consuelo gyorsít fel le a szélre, Radosavilevics, ő is eredményes. A második gólja a szerb játékosnak, Püccő hallatszik a kisvárdai vezetségből, 18-12. A 41. percben nagyon elhúzott a Váci csapat, ami azok után különösen érthetetlen, hogy az első fél időben nyoma nem volt ennek a széteső játéknak, sőt nagyon összeszedettnek tűnt a kisvárdai csapat. Kíváncsiak vagyunk az okokra, hogy látja majd a szakvezetés, mi történt a csapattal, vagy egyszerűen csak tényleg ennyire jó a Váci csapat, amit az utóbbi hetek eredménye igazolnak. Újjállót ezek szerint szabályosan, vagy nem zavarták a lövés közben, a játékosok úgy döntenek, majd egy belemenés szituációt elengedtek, amit úgy kompenzálnak, hogy lépésével miatt végül elveszik a labdát a váciaktól. 42. perc, 18-12-es a vendégelőny, a kisvárdai gólt. Legutóbb akkor láthattunk, amikor a 34. percben Hakunova kiegyenlített, és 12-12-re alakította az állás, azóta 6-0-as rohanásban a Vác. És lassan 8 perce, hogy nem lőtt gólt a kisvárdai csapat. Erre most jó esélyt kaptak a hazaiak, hiszen 7 métereshez jutnak a két brazil játékos, Morena és Árenhát beszéli meg. A történteket is Benko megy oda a 7-est elvégezni. Ugye Radojevics meg egyet kihagyott, akkor azt mondtuk, hogy belefér, mert éppen vezetett a Várda sokkal. Ez most már viszont végképp nem fér bele, hogy Benko fölé durrantja a 7-est. 9 perces, ugye 4. percben lőtt legutóbb volt a várdai csapat, most járunk a 13-ban, 9 perces a kisvárdai gólcsend, és ez alatt zsinórban 6 gólt kapott a hazai csapat. Hetet, mert hogy Lakatos Rita újabb gólt szerez, a 4. a mérkőzésen.
Újabb időkérés, Lévén János próbálja rendezni a sorokat, de hát az előbbi után sem történt meg. Akkor azóta nem dobtak még gólt a kisvárdaiak, szóval
éteri távolságban, hiszen 7-tel vezet a Kisvárda. Most viszont van erre esély, hogy valóban egymás után 2 gólt szerezzen a várdai csapat, az előbb ez nem valósult meg. Tomkovics viszi bele a labdát, úgyhogy egyelőre most sem fog. Jovetic jön vissza a jobb szélre, azok után ugye, hogy Diószegi 2 perces büntetését tölti a kispadon. Diószegi tehát kiállították az imént a játékvezetők. Lakatos, Kácsor, Hámori, Kácsor, ütközés középen, de megy tovább a játék. Kácsor, Hámori jelzik a passzív játékot, a játékvezetők többször is eljut idáig a váci csapat, hogy a passzív határig támad, de hát nekik most ez belefér, hiszen előnyük van bőven, az idő pedig egyre fogy, 10 perc van hátra a mérkőzésből, amikor továbbra is 7-tel vezet, vagy még mindig 7-tel vezet a váci csapat 21-14-re. Radojevic emelkedik fel és lövi be saját maga a 6. csapata 15. gólját. És közben Arenhardt maradott a földön. Ápolásra szorul, a kapufával ütközhetett, más sem tudok elképzelni. Közben pedig így van idő elmondani, hogy legközelebb április 12-én játszik hazai pályán a kisvárdai csapat, akkor a Békés Csabát fogadja. Utána pedig egy dunántúli turnét teljesít a csapat, 18-án Siófokon, 20-án pedig Győrben lép majd pályára, úgyhogy a kettő között már haza sem jönnek. És a győriekre egy közös edzési szerepel majd a programban elősegítendő a Bajnokok Ligája szereplésüket. Arenhardtot ápolják. A 2 perces kiállítás miatt egyébként sincs most kapus a váci kapuban. Aztán majd meglátjuk, hogy Arenhardt jön-e vissza, vagy pedig más, de úgy tűnik, hogy Bukovszki Anna ül abban a pozícióban a kispadon, hogy onnan majd pályára lépjen, de majd ezt meglátjuk. Nézzük a váci támadás, Lakatos, Kácsor, le a szélre, ez a Szeblevics nem jött kézre a labda, de azért, mert Hámorival szemben Rebikova szabálytalankor a törlést kér a játékvezető, és közben elkönyvelhetjük, hogy Bukovszki Anna is a pályán először, ő tehát a váciak cserekapusa. Lakatos, Kácsor, Hámori, Kácsor újra, Hámori be tudja ott vinni, ugye Benko és Milosevic között, és egy nem túl határozottan, de az összességében befújt büntető azok után, hogy Pásztor hárította a lövést. Benkót kell ápolni. Kós István és Kós Jenő vett őt kezelésbe. Aztán már talpon a szlovén szélső, miközben a kapu mögött Németh András, a korábbi szövetségi kapitány, a váciak szakmai igazgatója magyarázott valamit a váci játékosoknak, talán Lakatos Ritának azt, hogy hogyan kell értékesítenie ezt a 7 méterest. Ő már egyet belőtt, most vele szemben ugye Pásztor Bettina, és most kivédi. A váciak is kihagyják az első hetesüket, ők 2-ből egyet dobtak eddig be. 21-15, kevesebb mint 9 perc a mérkőzésből, 6 gólos a váci előny. Elkezdik Gulyáló, ide a balátlövő passzjára, és 2 beállóval támad a Kisvárda. Veszta Milanovic Rita jön ki a falból és kéri el, először lábbal ért hozzá, Hámori pedig nem indít, hanem megfontoltan
megtartja a labdát, hiszen a váciaknak dolgozik az idő. 6 gól az előnyük, nincs okuk a sietségre. Hámori, Lakatos, Kácsor a belső hármas, kell lemondani ezen a mérkőzésen. Nem enged ebből a felállásból Szilágyi Zoltán edző. Kácsor lövését ugyan kitolja Pásztor Bettina, de már szabálytalanság volt közben. Lakatos, Kácsor, Hámori tovább, belekap az átadásba Orbán, és így Gulyáló indíthat. Morena, Radojevic, a második hullámban érkezők közül Gulyáló kapja a labdát. Aztán Avgyakovától vissza Radojevichez, Gulyáló. Passza előtt pedig már szabálytalanság a kisvárdai irányítóval szemben, így tovább folytatódhat a kisvárdai támadás. Tomkovics jön jobb átlövőbe, és újra Orbán Adrián a jobb szélső. A bejátszás pontatlan, de kapuba Preszkali azt Morena, de már a hatoson belül tette le a kezét. Úgyhogy érvénytelen a gól, 7-es perccel a mérkőzés vége előtt, 6 gólos a váci előny, 15-21 az állás. Nagy kérdés, hogy mi történt a kisvárdai csapattal a második félidőben. 4, azaz 4 gól mindösszesen. Az a mutató a második félidővel, abból is 2 Hét Péteresből. Hámori lövését védi Pásztor. Rebikova indítása után pedig indul az akció, Milanovic Litre pedig megtalálja a kapuvezető utat. Ezt a Milanovic Litre az első gólját szerzi ezen a mérkőzésen, és időt is kér. Büntetése, mellette pedig Lakatos Rita és Kácsor Gréta 4-4 találatig jutott eddig ezen a mérkőzésen. Bukowski le, vissza Árenhát, érzi Szilágyi Zoltán, és szükség van még a brazil kapusának tapasztalatára ebben a végjátékban. Lakatos, Hámori, Kácsor még nem emelkedik lövésre, Lakatostól kapja vissza a labdát, Rebikova lépett ki a védőfalból, és állította meg Hámorit. Nem lehet pedig panasz a kisvárdai védekezése, és ez a 21 kapott gól is jelzi az 54 perc alatt. Az igazán nem sok, sokkal nagyobb a baj a támadójátékkal. Hámori. Kácsol, az szép! Orbán labdalopása után, Morena, Radojevic vissza Orbánnak, vissza Radojevicnek, ez szép akció, szép gól! Na, éledezik a remény. Radojevic 7. góljával most már a mezőny egyértelműen legeredményesebb játékosa. És az 55. percben 4 gólra jön fel a kisvárdai csapat. 21-17 tehát az állás. Na nézzük, még egy ilyen jó védekezés. Vagy inkább úgy mondanám, hogy olyan jó védekezés, ami azért összességében jellemezte a kisvárdai csapatot ezen a mérkőzésen. Lakatos, Kácsor, a bejátszás megtalálja a beállóst, Paróci Sárát, aki valószínűleg, vagy hát vélhetően most már végleg a győzelem ösvényére terelte a váci csapatot ezzel a góljával, mert 5 percen belül vagyunk, és újra 5 gól a különbség.
de ne adjuk fel, és hát nem mi adjuk fel, hanem a kisvárdaiak ne adják fel. Dévényi János lapot húz a 19 és 7 a 6 elleni játékra vált át, azzal, hogy pályára küldte Isabel Gulyálót is, és üres a kisvárdai kapu, Pásztor Bettina a kispadon. Törlést rendelnek el a játékvezetők. Szóval ebben a helyzetben két beállós, természetesen Veszta Milanovic Ritra, az egyik, a másik pedig Tamires Morena. Reagál erre a helyzetre Szilágyi Zoltán, és pályára küldi Szamoránski Piroskát, aki a védekezésben meg tudja fogni talán a beállót, gondolja ő. Radojevic ráviszi a falra, talán szélesebben kellene játszani, hogy meglegyen a létszámfölény, de hiába találja meg a labda Morénát, elpuskázza a helyzetet a hatos vonaláról, a beállós pozíciójából. Úgyhogy amikor 4 percre fordulunk, tehát az utolsó 4 percre fordulunk, akkor továbbra is 5 gól a Váci előny. Ez nem kevés, úgy is mondhatnánk, hogy sok. Főleg, hogy még a váciak is támadhatnak ebben a szituációban. Nem kapkodnak érthető módon. Érzik azt, hogy kemény mérkőzés is lehetett volna, kemény befejezés is lehetett volna. Megbecsülik a labdát. Gyanítom a passzív határáig most is el fognak jutni. Hámori kapja vissza Kácsótól, le a szélre Radosavljevic, belövi, és ezzel így most már 6 gól, és így most már valószínűleg ki lehet jelenteni. Tehát ki lehet jelenteni, hogy valószínűleg eldőlt a mérkőzés. Anna Radosavljevic, Sanja Radosavljevic a harmadik gólját szerezte a mérkőzésen. Tomkovics várja meg, még bejön Gulyáló, mert azért a 7-6 elleni játékról most még nem mondanak le a várdaiak. Radojevic nem tudja bejátszani Milanovic Ritének, Gulyáló felmegy, Tomkovics le a szélre, Orbán nem tud vele felkanyarodni. Gulyáló a csel, után már hiába lövés, mert hogy közben szabálytalankodtak vele szemben. Milanovic Ritre, 3 perc a mérkőzésből, 6 gólos a Váci előny, de a legutóbbi hazai mérkőzés pontosan ilyen végeredményt hozott, ami most az eredményjelzőn áll, akkor 23-17-en nyert a Debrecen, most ennyire vezet a Vác, tehát 6 góllal, és azért támadhatnak, hogy 6-ról 7-re jussanak. Úgyhogy jelenállás szerint nem mozdult ki a gödörből a kisvárdai csapat szekere. Egymás követő harmadik vereség a Debrecen és a Dunajvárosi után. És hazai pályán is, ugye a Fehérvár is döntetlen. És után a Debrecen sem sikerült legyőzni, és most is vereség a vége. Radojevic az ő játékára. Most sem vezet fel a Vesztala Milanovic Ritre, fordul be és lövi be a saját maga második gólját. Így már biztos, hogy nem annyi lesz a végeredmény, mint legutóbb a Debrecen ellen, és az is biztos, hogy most több gólt szereznek a várdaiak, mint legutóbb, március 8-án. Akkor ugye 23-17 lett a végeredmény, most 23-18 az állás. Szabó Kitti középen Lakatos Rita kapott pihenőt az edzőjétől. Szabó, Hámori, Rebikova lép ki Szabó Kittire. Még egy 2 percest elkönyvelhetünk, igen. Ez a 7. kisvárdai kisbüntetés. Mariana Rebikova kapta. Egy perc és 20 másodperc nagyjából a hátralévő idő. 5 gólos a Váci előny. Hámori belövi. Visszaállítja 6 gólosra a különbséget. (18-24) ezzel az állás. Belül az utolsó percem. Gulyáló, Radojevic, érkezik még Tomkovics. Tomkovics, és belövi legalább az első gólját. Szabó középen, fél perc. A váciak kispadon már elkönyvelhették a győzelmet, nyugodtan megtehetik. A váci szurkolók is
ugyanezt teszik, már a győzelmi nótát éneklik, és megkoronázza ezt a teljesítmény Szabó Kitti felső sarkos gólja is. Úgyhogy 6 gól, ugyanúgy 6 gólos vereség, mint a Debrecen ellen. 25-19-en nyer a Vác. Az első félidő alapján érthetetlen visszaesés, legközelebb tehát április 12-én játszik a kisvárdai csapat. A végeredménnyel búcsúzunk. Kisvárda Maszegudese, GVM Europe Vác 19-25. Megköszönöm a figyelmüket, viszontlátásra, viszonthallásra.